Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, Bertics Kinga vagyok. Önök a konyha sóhadását látják. A mai vendégem Nagy Katalin. Szia Kata, üdvözöllek a konyhámban, remélem, hogy jól fogod érezni magad, jót fogunk főzni, sütni együtt. Hát köszöntelek téged és a nézőket is természetesen, nagyon örülök, mikor konyhában lehetek. Az a helyzet, hogy egy kicsit ritkán jut időm főzni, de a konyhában mindig nagyon jól érzem magam, és igazából egy kicsit kikapcsolódok, úgyhogy örülök a meghívásnak. Milyen recepteket hoztál nekünk? Hát igazából a te segítségeddel fogunk főzni. Az biztos, hogy itt egy édes burgonya fő, amit nagyon-nagyon szeretek. Általában, hát úgymond a szatmáriak nem nagyon ismerik, de általad, meg most így a műsoron keresztül talán egy kicsit megismertetjük. Szerintem nagyon finom, és a tarjához fog illeni, amihez egy nagyon finom almaszószt fogunk készíteni. Nagyon jól hangzik. Azt hiszem édes burgonyát még nem is készítettünk. Na hát akkor ez nem emlékszem. Tarja sem hiszem, hogy volt eddig. Az biztos, hogy csirke az nagyon sok volt, úgyhogy mondtuk, hogy azt ma nem fogunk készíteni. Igen. Jól van, hát kezdjünk neki. Be fogom kapcsolni a sütőt. A tarjáról annyit kell tudni, hogy ugye elég zsírosak. Szóval van közt ez a jó kis márványos zsíros rész. Ez kis csont is van. Igen, a csontot azt direkt hagytam benne, mert zamatosabb lesz tőle a hús. Amikor grillezzünk egy húst, ugye most várjuk a tavaszt, nem sokára itt a nyár, remélem. Jaj, alig várom már. Kedvet kapunk egy kicsit a grillezéshez, vigyázzunk arra, hogy a hús mindig száraz legyen. És mindig szobahőmérsékletű. Nem jó, hogyha a hűtőből veszed ki, mert akkor a külseje jobban meg fog égni, mint a belseje, ugye hidegebb, stb. Így, viszont puhulni is hamarabb meg fog. Mikor megérkeztem, láttam, hogy ki van téve a hús, meg is lepődtem, hogy nem a hűtőből fogod kivenni, igen. De hát ez is egy titok, amit eddig nem tudtam. Általában minden húst szobahőmérsékletre melegítünk. És hogy értetted azt, hogy száraz? Tehát le kell egy kicsit itatni, vagy? Igen, hogyha előtte megmosod, akkor vigyázz arra, hogy egy szalvétával vagy valamivel szedd le a fölösleges vizet róla. Hát ezeket azt hiszem, hogy oda is adom neked, be kell ezt fűszerezni. Oké. Gondolom egy kis só, bors. Só, bors, igen, és adunk hozzá egy pár zöld fűszert. Jó, a burgonyát... Ez így elég is szerintem, nem? Igen. A burgonyát oda tettük főni kevés sós vízben. Babérlevél, rozmarin és egy kis gyömbér. Összevántosom. Nyaranként egyébként rengeteget szoktunk grillezni, és most egy kicsit ilyen feelingem van. Igen, azért is jó ez a recept, mert tényleg egy kicsit visszahozza a tavasznak és a nyárnak a hangulatát. A tarjának nem is kell egy sok idő, ameddig megsül. De jó illata van, már most jó illata van. És akkor még ezt is. Okay. Jó. Mindig nagyon forrónak kell lenni a tárcsának, amin sütsz. Egy kicsit beolajozom. Itt csak az egyik oldalára tegyek, vagy mind a kettőre? Ezt meg is forgatom nekem. Nem a legkímélőbb étel, már úgy érte, hogy egy hatalmas füst fog nem sokára kerekedni a konyhában, de úgy gondolom, hogyha rászánod azt a pár percet, akkor szerintem megéri. Jó, és akkor veszek is belőle egy párat. Úgy. Akkor húzódjak félre egy kicsit? Nem, annyira nem durva. Amikor serceg, akkor már jó úton jársz. Nagyon fontos, amikor grillezzel egy húst, hogy ne villával, ne szurogasd villával, hogy az a kéreg, ami képződik rajta, a leveket és mindenféle a zamatokat bent tartsa. Na, közben beszélgessünk kicsit. City Rádiónál vagy, híreket szerkesztel. Igen, híreket szerkesztek és híreket olvasok, vagy mondok, jobban mondva. Régóta vagy a szakmában, tévéztél, rádióztál, amióta ismerlek, csak médiázol. Igen, ez egy ilyen szakma, ahol igazából azt hiszem, hogy megtaláltam azt, amit szeretek csinálni. Hát a bűvös hetes azon már túl vagyok, hát mindjárt 8 éve dolgozom a City Rádiónál, és most már 3 éve tudósítok a Kolozsvári Rádiónak,
illetve dolgozok még egy európai parlamenti képviselőnek, az ő munkáját segítem. És igen, ahogy említetted, régen tévéztem is egy keveset, 1 évet igazából. Kipróbáltad magad be? Kipróbáltam, persze, úgyhogy nagyon. Tehát ami közel áll hozzám, az a rádió, de azt hiszem, hogy a tévé se idegen nekem, úgyhogy most így még jobban jól értem magam. Kicsit felidézi azokat az időket igazából. Igen. Hogy maradjunk a konyhánál, elég gurmé vagy, ezt tapasztalatból tudom. Ugye voltunk együtt kirándulni nem olyan rég Prágában. Igen. Hát még ősszel, nyár végén. Nyár végén voltunk, igen. És hát láttam, hogy azért a csülök se áll messze tőled. Ugye, az az igazság, hogy szerintem jó génekkel vagyok megáldva. És én mindenevő vagyok. Én nagyon szeretem a szalonnát is, nagyon szeretem a jó ízeket. Szerintem az a titok, hogy nem kell túl sokat enni igazából bármiből, de tényleg mindent teszek. És a szüleim, ők falun élnek, és azt hiszem, hogy az a titok még, hogy az alapanyag az nagyon jó legyen. Igen. Most ez a bio szó egy kicsit el van csépelve, az igazság. Tehát nem mondom azt, hogy ők is minden bio dolgot esznek, viszont az, amikor a kertből hozod a zöldséget, a friss petrezselymet, éppenséggel a vasárnapi leveshez azelőtt nap, vagy éppenséggel aznap vágod le a csirkét, olyan csirkét, aminek tudod, hogy te mit adtál. Szerintem ez a titok, és az alapokat talán én is anyukámtól tanultam meg, még hát úgymond gyerekkoromból, 14-15 éves koromból. Úgyhogy egy kicsit mindenevő is vagyok, és nagyon-nagyon szeretem a jó ízeket. És az új ízeket. Igen, szeretsz kipróbálni ezt, azt emlékszem, hogy Prágában voltunk, nem tudom már mit, na, próbáljuk ki ezt is, kóstoljuk meg azt is. Igen, sőt, hát hogyha külföldön járok, akkor mindenképp a helyi ételeket, az az első, amit megkóstolok, és utána lehet, hogy kockáztatok, mert nem fog ízleni, de semmi gond. Akkor de legalább kipróbáltam, igen. Az nagyon fontos. Jó, egy olyan 2-3 percig sütjük mindkét oldalát. Ezt én most meg is forgatom. Érzed, milyen jó illata van már a rozmarintól? Hát figyelj, Kinga, azt szokták mondani, hogy a vásárolni az ember nem menjen éhesen. Így van, mert mindent összevásárol. És főzni se jöjjön éhesen, én nem reggeliztem. Én se. Úgyhogy már most nagyon megkívántam, és tényleg nagyon-nagyon jó illata van. Van neked egy meglepetésem. Azt szeretném, ha elkészítenénk most. Már csak azért is, mert szerintem ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy a barátaidat is meglepdezz ilyenekkel. Lehet, hogy tanulsz tőlem valamit, de lehet, hogy már tudod a receptét, és én nem mutatok újat. Egy ilyet fogunk elkészíteni. Ez egy eszet, egy fűszerezett eszet. Van benne rozmarin, gyömbér, eper, babérlevél, de te még nagyon sok minden mást is tehetsz bele, hogyha pont ezek az alapanyagok nincsenek benne. Most én ezt elkészítettem még a tegnap. Jaj, de jól néz ki. Egy kicsit most már összeértek az ízek. Mondjuk ecetnek ecet. De azért érződik igen, benne. Igen, na ezt fogjuk elkészíteni, nagyon egyszerű. Igazából, hogyha mész valahová vendégségbe egy vacsorára, akkor ez akár ideális ajándék is lehet. Azért nagyon szeretem, mert tényleg, mint ahogy egy doboz süteményt, ezt is vagy egy üveg bort éppenséggel. És ez tényleg különleges, hát nagyon jó. És akkor ezeket dobigáld bele. Van itt 2 rozmaringág is. Ez is mehet vele. 2 kis szelet gyömbér. Hát ez nagyon dekoratív. Sőt, még szerintem egy fahéjat is tehetünk bele. Imádom a gyömbért egyébként. Tényleg, hogyha meg vagyok fázva, akkor gyömbérteát szoktam inni, eléggé immunerősítő. Kicsit érdekes az íze igazából, de szerintem nagyon hatékony, úgyhogy jaj, de jó. Igen, és akkor fel lehet önteni. Sima eszet. Ez sima házi. Igen, 2-3 napon belül, mondjuk elég neki 12 óra is, de minél többet áll, annál aromásabb lesz. Ó, és az eper. Épp akartam kérdezni, hogy az nagyon jól mutat itt a zöld dolgok között. Bizony. Föl is vágom, másképp nem fér bele az üvegbe. És akkor egész föl. Ezt már nem teszem le elég. Ez is még. Jaj, de jól néz ki. És szerintem már elég is. Pont eltaláltam. És itt a dugója. Most kis piros mastit nem kötök rá, de fogad nagyon sok szeretettel. Nagyon jó, köszönöm szépen. Belőle nagyon sokat. De milyen jól fog ez mutatni a kis konyhámban?
Én nagyon sokat laktam albérletben, és egy olyan 2 éve végre sikerült a kis saját konyhámat berendeznem, és azóta főzök többet, és azóta készítek jó dolgokat. Hát a barátaimmal nagyon sokszor így összeülünk, és szerencsére a csapatban mindenki nagyon szeret főzni, és enni is. Hát, nagy lényeg. Úgyhogy így járunk igazából egymáshoz vendégségben. Nagyon szépen köszönöm a tüzetet, mert ez így nagyon jól mutat. Közben a húsikat most már ezeket kiveszem. És ez így ennyi idő alatt át is sül? Igen. És akkor jöhet Bele is kezdjük akkor ezt. Közben még egy kicsit lelögykölöm. Dupla adagot készítünk, már csak azért is, mert nem vagyunk ketten. És az a helyzet, Kinga, hogy nem tudtam, hogy meg fogsz lepni, de azt hiszem, hogy te se gondoltad, hogy én hozok neked egy kis meglepetést. Szeretném átadni, egy picit most kilépek. Ezt szeretném neked átadni. Nagyon szépen Gondoltam, köszönöm. hogy ez illik ide hozzád, 2 ilyen kis piros és zöldes kis kendőskét, és ennek az az érdekessége, hogy ezt az én anyukám szőtte. Képzeld el, ezt ő készítette, így telenként, amikor ráér, most már nem, de régebben több ideje volt, és ezt ő készítette, úgyhogy szeretném átadni szeretettel. Nagyon szépen köszönöm, használni fogom, szerintem hazaviszem és otthon. Ismerem amúgy ezeket a szőteseket, az én mamám is nagyon sokat szőtt, nem ilyen modellekben, viszont hasonlóakat. Nagyon hát szépen ez mindig köszönöm. jól jön egy konyhába. Én is ezt valahova ide teszem. Jó. El kéne kezdeni az almasóst csinálni. Igen. Megkérlek, hogy ezeket az almákat ezt pucolj meg, de közben megkukucskálom a burgonyát, és ezt nem kell egészen megfőzni. Ez jó is lesz, mert még serpenyőbe át szeretném kis olajon forgatni. Valahogy megszoktam, hogy nem hámozóval pucolom a dolgokat, a burgonyát se. Nem tudom miért, próbáltam egyébként, de valahogy így jobban a kezem alá áll. Igen, én meg megszoktam a hámozót. Hát igen, ízlések és pofonok. Így van, nekem az könnyebbnek tűnik. Jó kis füstfelhő. Látszunk még. Nem tudom. Elválik. Teszek még egy kis olajat, mert nagyon hamar elhasználódik elég. Gondolom ez olívaolaj. Igen. Akkor ezt kockázzam föl, ugye? Igen. Nem tudom egyébként ki, hogy van veled, engem nagyon-nagyon megnyugtat a főzés. Az jó, engem is másképp nem csinálnám. Tehát, hogyha van egy fárasztóbb napom, és hazaérek, akkor nem tudom, tehát úgy nagyon jól érzem magam a konyhába, és nem tudom, ez egy ilyen terápia nálam. Igen, mondjuk ez jó, mert én is úgy vagyok vele, hogy a konyhába akár hány órát ülhetek, nem tudok elfáradni. Aha. Mindenki azt mondja, hogy persze, mert te a hobbitból élsz. Hát nekem tényleg úgy kezdődött, hogy előbb volt a site, ugye? Igen. És aztán jött ez az egész műsor, meg az egész iskola, meg minden. De nagyon örülök, hogy belevágtam, és mindenkit arra ösztönzök, hogy ha tehetsége van valamiben, mondjuk egy jó fotós, hogy az fejleszte magát, és tényleg csinálja, mert attól jobb érzés nincs, amikor a saját hobbidat adod el másnak, és Igen. tanítod meg másnak. Készen vagy a pucolásra? Időközben ezt itt felszeleteltem. Igazából mindegy, hogy nem szimmetrikusak a kockák, számít. mert úgyis össze lesz turmixolva. Így van. Egy kanál cukrot fogunk használni, ezt megkaramellizáljuk. Ebbe is fog kerülni egy kis fahéj és gyömbér? Igen, mindenképp. Jaj, de jó És párosítás. is ecet, fel fogjuk önteni ecettel, hogy jobban oldódjon ki a cukorból az édes. És aztán be fogjuk fűszerezni, belemegy az alma, csak épp annyi kell neki, ameddig megpuhul. Aztán veszük a turmészot jól össze, persze ezeket a fölösleges fahéjat, Azokat gyömbéreket kiszedjük, és csak az aztán- íze az benne maradjon. Bizony. És akkor utána már csak igazából a burgonyát kell egy kicsit Igen. átpirítani, és akkor kész is vagyunk. Kész. Hát ez egy nagyon egyszerű időkímélő étel, viszont füstös. Igen, itt már a végén nem látszottunk a kamerában, de hát semmi gond. Hát ez ezzel jár. A jó ételhez szerintem kell egy kis türelem, és kell egy kis komfort. Hát, hogy is fejezném ki magam? Komfort feladó? Komfort feladó. Jó, Nem tudom, hogy van ez a szó, Kinga, de nyelvújításnak semmi gond, ez így belefér. Hát a komfortzónádat ugye, amikor főzöl, akkor
kompromisszumot kell kös. Igen. Valamilyen ez olyan, szinten. amikor mész susolni, és akkor a fejedre teszed a kis sapkát, lehet, hogy itt is kéne. Hát ez nem egy hajkímélő Az feladat. biztos. Én mindig megkapom a férjemtől, már megint kajaszagú a hajad. Hát De most hát nem figyelj, lehet most annak szénaszagú. jó illata is van, tehát Igen. nem egy kellemetlen illat, biztos, hogy egy kicsit fura, de hát... Hát egy kicsit rántott húsos, egy kicsit. Jó, most elöntöm ecettel. Na és ez nagyon Ez jó. nagyon jó. Ha! Annyira ne? Nagyon jó hűlésre. És ahogy én most meg vagyok hűlve. Egy kicsit szúrós csipős. Igen, nagyon, én is beleszippantottam az ecetbe rendesen. Igen, de hát az ecet az elillan, és megmaradnak csak az illó aromák is. És akkor így jobban kijön a cukornak Igen. az íze. Igen, és az ecet egy kicsit megkaramellizálódik ő is, és kap egy plusz. Ilyen sima kristálycukor, ugye? Persze, persze. Jó, most beleteszem a fűszereket, és te is teheted az almát. Okay. Hogy? Ennek is nagyon kevés idő kell igazából. Persze. Nagyon kevés vizet vittentek alá. Úgy. És akkor ezt hagyjuk párolódni. Egy olyan 5 percen belül szerintem ez is kész lesz. Ó, nagyon szeretem az ilyen praktikus dolgokat. Nyáron voltam Dániában, nekem 3 bátyám van, és a legkisebb bátyám kint él Dániában, és azt tetszett igazából az emberekben ott, hogy annyira praktikusak, tehát hihetetlenül praktikusak, és azt hiszem, hogy ez tükröződik a kajájukban is. Ott is eléggé ilyen konszisztens kaják vannak, hát ugye, vikingek. Igen. Hús. És hús, igen. Annak ellenére a skandináv ország ott mégis inkább a marhát és a disznót fogyasztják jobban. És nagyon tetszett, hogy tényleg nagyon nehéz ételeket, idézőjelesen nehéz ételeket fogyasztanak, és mégis nagyon csinosak. És egészségesek legalábbis, én úgy tapasztaltam. 2015-nek a konyhája az a skandináv konyha. Aha. Úgyhogy nem állsz messze. Jó, mondjuk hozzá kell azt tenni, hogy hát a dánok köztudottan rengeteget bicikliznek. Sportolnak, igen. Amit a románokról nem mondhatunk, meg a magyarokról. Hát sajnos nem, azért a kajánk van. is úgymond nehéz. Igen. És amellett ugye nem vagyunk egy sportos népség, de hát talán tőlük ezt át lehet venni. Az a helyzet, hogy például itt is, én például nagyon szeretek biciklizni, de nem tudom megtenni csak terembe. Tehát városban nincs olyan infrastruktúra, amivel igazából biztonságosan lehetne közlekedni. Ott képzeld el, úgy vannak kialakítva az utak, hogy igazából nem is szembe mész, hanem jobb oldalt mész egy irányba, bal oldalt másik irányba, és nagyon-nagyon jól. Sőt, neked van elsőbséged. Tehát az autókkal szemben neked van elsőbséged. Úgyhogy hát így mond ilyen körülmények között egy kicsit könnyebb nekik ebből a szempontból. De feltűnt az, mikor mi is mentünk tömegközlekedéssel, hogy hát a buszokon nem az eredeti dánok vannak, hanem a bevándorlók. Igen. Mi egy kicsit kényelmesebbek vagyunk, és ugye a turisták is. A dánok bicikliznek, és a tömegközlekedés az marad a turistáknak. De körülbelül ez a felállás. Jól van. Ezt is meg kell fűszerezni, egy kicsi sót és egy kicsi borsot, légy szíves, hogy tegyél rá. Nagyon szépen kezd puhulni. Még egy picit? Az is szerintem jó lesz. Jó. Általában én nem szeretem az ilyen kimért dolgokat, hogyha főzök, én mindig érzéssel csinálom. Igen, mondjuk az jó, ha ezt meg tudod csinálni. Én se tudok a süteményt is, nem tudom, írja ott, hogy 250 deka, vagy gram. Valahogy sose jön, hogy elővegyem a mérleget. Úgy általában tudom, hogy 3 kanál liszt, az 50 gram. Igen. Úgyhogy én akkor úgy fejből gyorsan kiszámolom magamnak, nem szoktam ezzel bajlódni. Viszont ezek a cukrász, kicsit komplikáltabb sütemények, azokba ki kell mérni, másképp nem sikerül. Nem jön ki pont úgy. Igen. A többi ételnél viszont én is azt érzem, hogy nem tudom az ételt ugyanúgy megcsinálni. Tehát mindig van benne valami más, valami érdekes, valami különleges. Jó. És akkor a gyömbért meg a fahért, azt kiszedjük. Jaj, de milyen jó illata van. Tényleg. Egyre éhesebb vagyok. Most már nem érződik benne az ecet.
nagyon szeretem, amikor a savanyú és az édes keverve van. És talán még egy kis csípős, most nem ebben az esetben beszélünk, de úgy általában. Igen, csak ezt is tudni kell, hogy amikor csilit használsz, akkor úgy általában használj mindig lime-ot mellé, hogy ezt a csípőséget valami oltsa el. Vagy fűszereknél is nagyon fontos, hogy tényleg tud mennyit használni, miből, milyen fűszernek milyen az intenzitása, így hogy ezek olyan ráérzős dolgok, mint ahogy te mondtad. Még itt is van egy fahé. Tényleg azt hiszem, hogy úgy az alapok azok megvannak. Nagyon sok ételt még nem próbáltam ki, nem tudom, hogy kell elkészíteni. Viszont szerencsére, hogyha megnézem a receptet, általában sikerül elkészítenem. Ha nem is pont úgy, ahogy a receptben van, de a végeredmény az jól szokott kijönni. Az viszont nagyon fontos, mert általában az interneten, hogyha megkapsz egy receptet, nagyon egyszerű, le van írva, de valahogy soha nem úgy sikerül, mert nem ismered a technológiákat. Amikor egy kicsit már ráérzel a technológiára, vagy arra, hogy mit tudom én, egy piskótát hogy kell fölverni, vagy nem írja neked a recept, akkor már könnyebben meg tudod csinálni. Hogyha benne hagyod a fejét az edénybe, akkor nem fog jó, ez így jó. Nem, ezt. Úgy. Jó, és akkor készítsük még el az édes burgonyát. Egyébként ezt nem tudom, hogy persze, hogy az íze az más, meg a színe is más, de egyébként miben különbözik a másik burgonyától? Édes. Hát édes, igen. Annyi antioxidánsokat tartalmaz a sárga színébe, ugye? Úgyhogy kicsit egészségesebb. Amúgy az íze hasonlít a töknek az ízére. És a színe is persze. Igen, olajat teszünk. Tényleg nagyon keveset. És hogy kapjon egy plusz aromát, és annyi rozmaringot használtunk már, hogy fogunk tenni az olajba egy kis rozmaring ágat. Általában, ha normál burgonyát használunk, akkor szoktunk még beletenni fokhagymát is, de én úgy gondolom, hogy ez a kettő nem, hogy elüti egymást. Láttam már olyan receptet, ahol fokhagymával készítik, de valahogy nekem nem jön be. Túl intenzív, mint a kettő. Lehet, hogy így ezzel az almás szósszal fokhagyma nélkül biztos, hogy jobb lesz. Szerintem is. Akkor egyetértünk. Ez is füstöl, itt már minden füstöl. Ez egy ilyen füstölős nap. Jó. Nem teszünk bele túl sokat, kb. A felét. És akkor ezt folyamatosan fogjuk forgatgatni. Ennek is egy pár perc, és igazából kész is van. Persze, ez már készen van amúgy, csak adunk neki egy kis pluszt. Úgy. Jaj, mennyire jól érződik a rozmarin benne. Igen. Mindjárt püré lesz belőle. Jól van, készen van. Úgy. Na, kidíszítem. Megpróbálok kirajzolni egy City rádiót. Nem tudom, ha összejön-e. Én kivittem ma múltkor vele. Kész van. Na, gyere, kóstoljuk meg az alkotásunkat. Mit főztünk ma? Fú, elérkezett az a pillanat, amit azt hiszem 8 óta várok. Látod, milyen szépen átsült. Jaj, de tényleg. És tényleg nagyon hamar készült. Tehát összeszámoljuk egy ilyen 20-25 perc kb. Mindennel együtt. Kb. Igen. Jaj, de jól néz ki. Szerintem rendben van. Hát ez isteni. A csontokra kell vigyázni. Hát de igen. én jobban szeretem a húst, hogyha van csont benne. Nagyon jó. Más. Nagyon-nagyon jó ez az ízvilág így együtt. Hogy hogy ízlik. Nekem ízlik. Körülbelül ennyit tudok mondani, hogy Jó laktunk? Jaj, nagyon. Most már így kezd színem lenni. Elérkeztünk a sütig.
Maradjunk annyiba, hogy egy levendulás kekszet fogunk készíteni. Nevet még nem adtunk neki, de a végeredmény azt tudja, hogy jó lesz. Hát majd lehet, hogy a végén valami kis frappáns nevet kitalálunk, mikor látom én is a végeredményt. Én tartácskának hívom, ezt rengetegszer elkészítettem már ezt a sütit. Ugye két keksz közé fogunk tenni egy krémet. Most a mi változatunkban lesz egy epres mentás krém. Én nem vagyok édes szájú, de az ilyen gyümölcsös, friss ízű dolgokat, azt nagyon-nagyon szeretem, úgyhogy külön örülök, hogy ezt választottad, mert ezt te választottad. Amit én választottam, egy kicsit időigényesebb lett volna, úgyhogy ennél maradtunk. Kezdjünk is hozzá. Na, beszéljünk kicsit a mennyiségekről. 20 dekaliszt. Kb. 20 dekaliszt, ránézéstre plusz-minusz 1-2 deka. És mennyi vaj? 10 deka vaj. Ezt porlós tészta alapú kekszet fogunk készíteni. Ezt is szépen össze fogod morzsálni. Kb. Olyan állaga kell legyen, mint egy rizsnek, egy ilyen ragacsos rizsnek, amikor szépen össze van keveredve. És teszek hozzá egy kis vaníliás cukrot. Ja, imádom. Egyébként a vaníliának annyira jó illata van. Parfümbe is próbálok olyan illatot keresni, amelyik vaníliához hasonlít, mert igazi vanília parfüm az nincsen. De hát közeli az van. Jó, teszünk bele egy nagyon kevés cukrot, ez azt jelenti kb. 2 kanállal. Úgy, ezt is összekeverjük. És akkor a levendulát. Levendulából nem kell nagy mennyiség, mert akkor hasonlít a szappanra. Úgyhogy az ízét csak éppen egy kicsit meg kell fűszerezni vele. Egy virágnak a szírma elég is lesz. Úgy, és akkor teszünk hozzá egy kis tejszínt. Hát ez jó munka. És adunk hozzá egy tojás sárgáját. Érzed, hogy ragad az egész össze? Akkor elég, hogyha egy kézzel gyúrod, mint egy tésztát. Igen, mellé is ment, semmi gond. Hogy ha még kell bele valamilyen folyadék, akkor szóljál. Hát szerintem kell. Teszünk még kis tejszínt. Hát az igazság, hogy sütiket nem szoktam készíteni, de tényleg. Én sem vagyok egy nagy tortás mondjuk, de viszont ezeket a gyors nyalánkságokat, ahogy én szoktam nevezni, ezek úgy mindig, ha nem is minden nap, de minden második nap azért az asztalon van. Kicsit lisztezzük meg az alját, hogy ne ragadjon le. Aha. Úgy még jöhet egy pici. Jó, hogy ez jó lesz. És akkor ki kell nyújtani. Jaj, de jó! Próbálom, hogy valamilyen kis formája is nem legyen, de az is kiszaggatjuk. Ja, értem. Ha nem csinálsz belőle egy kis tortákat, mint ahogy mi, akkor lehet csak egyszerűen kekszet is. Kaphatóak ilyen keksznyomók, és nagyon szépen ki lehet vele formázni. Jó, tökéletes. Jó lesz? És akkor ilyen kis köröcskéket formálunk belőle. Aha. De jó. Villával egy kicsit megszurkálom, hogy még ha akarna nőni, akkor sem nőjön. Hát Kinga, ez egy fél centi. Jó, akkor egy fél centi. És ezt előmelegített sütőbe? Igen, 170-180 fokon, minél lassúbb tűzön sütöd, annál jobb, mert nem fog a teteje megbarnulni. Nem akarom, hogy meg se barnuljon, nem, hogy megégjen. Szóval ez egy fehér keksz lesz. Jó, szerintem egy 15-20 perc kell neki. Beállítsuk 15 percre. Ameddig a tésztánk sül, addig elkészítjük a tejszínhabot. Azt csak betettem a robotba, egy perc alatt készen is lesz, azzal nem is kell igazából foglalkozni. És az epereket fel fogjuk kockázni, illetve a mentát. A mentát, azt is csak... Jó illata van nagyon. Azt is csak fel fogom darabolni, nem csinálok egy krémet az egészből, hanem ezt külön-külön fogom hozzáadni. Úgyhogy ez tényleg nem időigényes. De szeferből lehet, hogy egy el fog tűnni itt közben megeszem. Nem számít, egészségedre. Kekszekkel elkészültünk. Egy kicsit engedtük, hogy kihűljön, mert hogyha forró nem tudunk vele dolgozni. Nem gondoltam volna, hogy tényleg ennyire ilyen fehér színe lesz. Hát ha nagyon megsütöd, akkor nagyon megszilárdul és kemény lesz. És én az állagát egy kicsit puhábbra szántam. Aha. Jó, a tejszínhabot betettem egy habzsákba. Nagyon dekorálunk, csak épp, hogy legyen fel egy kicsit. Úgy, és megkérlek, hogy tegyél az eperből.
beszórom egy kis mentával. Úgy. Jaj, de jól néz ki. És akkor készítek egy kis porcukot. Ez nagyon egyszerű, de biztos vagyok benne, hogy nagyon finom lesz. És akkor még erre teszünk egyet. Aha. Úgy. Ezt úgy kell lenni, mint a hamburger. Úgy. Civilizáltan, ezt nem is lehet megenni. Igen. Na hát akkor kóstoljuk meg. Alig várom. Én azt hiszem szét fogom szedni. Lehet, hogy úgy egyszerűbb lesz, mert így ki fog folyni a... És az alját ezt. Igen, a jobb részével kezdjük, bár én nem tudom, hogy mindig úgy szoktam menni, hogy a végére hagyom meg a legjobb jobbik falatot. falatot. Úgyhogy lehet, hogy itt lekanyarintom, és akkor utána megeszem azt, és az marad a végére. Na hát egészségedre. Egészségedre. Remélem, hogy ízleni fog. Hát biztos vagyok benne. Tudom, mondják a gyerekek? Omlósz. Omlósz a keksző része. Nagyon finom. És nagyon praktikus. Nekem főleg ezt tetszik benne, hogy könnyen el lehet készíteni, egyszerű, és nem az a tipikus édesség, ami ilyen nagyon krémes, meg nagyon csokis. Tipikus szép desszert. Tehát tényleg egy akármilyen, ha vendégeket vársz, vagy például valamilyen ünnepség jön, vagy akár egy ünnep, egy karácsonyi húsvétba, felkerülhet az asztalra, mert nem val szégyent az elkészítője vele. És nagyon-nagyon friss íze van, főleg a mentától. Nagyon Érzed benne a levendulát? Érzem, igen. Mert a lyukas tábort is jöjjön kóstolni. Jó étvágyat önöknek is! Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Hát Kinga, én köszönöm a meghívást, nagyon jól éreztem magam, és igazából Örülök egy kicsit neki. Kikapcsolódtam. Általában ilyenkor dolgozni szoktam, de most így elengedtek, hogy hozzád jöjjek egy kicsit főzőcskézni, és egyébként is, ahogy említettem az elején, nagyon, nagyon szeretek a konyhába sertepert élni, amikor az idő megengedi, úgyhogy tényleg egy élmény volt, és ezeket a recepteket nagyon egyszerűek, nagyon praktikusak, könnyen elkészíthetőek, úgyhogy biztos vagyok benne, ki fogom próbálni. Majd tedd fel nekem az oldalamra. Hát Lássam. normális. Normális. Sok sikert kívánok neked a továbbiakban, legyél olyan sikeres és ugyanilyen szép, mint amilyen vagy. Hát az idő az múlik, de azért megpróbál az ember persze természetesen fejlődni. Köszönöm szépen, Kinga, és hát neked is. Ugye most már a magyar nyelvű műsor mellett továbbfejlődtük a román nyelvű műsorral is. Igen, kisebb-nagyobb bakikkal, de hát menni fog az Minden kezdet nehéz, de nagyon jól csinálod ezt a dolgot, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ez is nagyon jó lesz. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltál. Szia! Szia! Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, legközelebb találkozunk.